Sziasztok! A mai videó témája a mozgásszervi problémák és a víz kapcsolata lesz, mert a minap jött velem szemben egy teljesen hétköznapi eset, amin igazából én át is siklottam volna, megválaszoltam a gazdinak a megválaszolandót, de ez annyira mindennapos dolgok közé tartozik, hogy tulajdonképpen leteszem a telefont és megyek tovább, viszont ugye mivel készítem nektek ezeket a videókat, ezért kicsit jobban odafigyelek ezekre a hétköznapi dolgokra, hogy tudjam, hogy mi lehet az, amit akár meg is oszthatnék veletek, mert nagy valószínűséggel, ha egy-két embernek az eszébe jut, akkor több embernek is ott van a fejében. Szóval az apropó, amiért most erről mesélnék, az a következő. Járt nálam egy kutyus állapotfelmérésen, konkrét lelet nincs a kezünkben, több állatorvosnál járt, és elhozta a gazdi fizioterápiára. Megcsináltam az állapotfelmérést, de mivel olyan kvázi elváltozásokat tapasztaltam a térdizületben, ami nem gondolnék teljesen normálisnak, ezért elküldtem egy ortopéd specialistához, hogy vizsgálja meg azt az adott lábat, mert így nem szerettem volna elkezdeni a rehabilitációt, és hogyha majd lesz egy konkrét lelet a kezünkben, akkor már tudjuk, hogy merre tovább. Megtörtént az állapotfelmérés, átbeszéltünk mindent a gazdival, és pár nappal később hívott a gazdi, hogy kaptak időpontot vizsgálatra, de még kicsit odébb van. Ő arra gondolt, hogy elvinni a kutyust úsztatni, mert hogy az embereknél bármi fáj, akkor az úszást javasolják. És erre én határozottan mondtam, hogy nem szabad elvinni a kutyát úszni, és hogy miért. Vannak azok a helyzetek, amikor nagyon jó az úszás, nagyon jó a vízben sétáltatás, és ezt ki is használjuk, és vannak azok a helyzetek, mint a jelen helyzet is, amikor nem javasolt az úsztatás és a vízben sétáltatás, mindaddig, amíg nem tudjuk, hogy mi van a kutyusnak a lábával. Ha már tudjuk, hogy ott mi a probléma, és látjuk azt, hogy merre tudjuk vinni a rehabilitációt, akkor oké. De bizonyos problémáknál kifejezetten ronthat az állapoton, hogyha a vízbe visszük a kutyát. Például amikor instabil egy izület, van egy szalagsérülés, egy akut gyulladás, akár egy fájdalmas térd, bizonyos gerinc problémák, ezeknél nem feltétlen visszük egyből a vízbe, főleg ugye, ha nincsen lelet a kezünkbe. Ha van lelet a kezünkbe, teljesen más, de amíg nem tudjuk, hogy mi a probléma, addig azt sem tudjuk, hogy mivel tudjuk azt kezelni, és mivel tudunk rajta segíteni. Mert hogyha minden mozgásszervi problémával lehetne úszni, és vízben lenni, akkor én tulajdonképpen valószínűleg egy wellness részlegen dolgoznék, de hogy azért ez nem így van. És néha a legjobb terápia nem az aktivitás. Nem véletlen van az is, hogy a fizioterápiát fokozatosan építjük fel, és az otthonra kiadott házi feladatokat is fokozatosan szoktuk felépíteni, és mindig változtatni az állatnak a mindenkori állapotához mérten. És én egyébként teljesen értem a gazdikat, mert hogy abszolút jót akarnak a kutyusuknak, és mivel ténylegesen az embereknél ezt szokták mondani, hogy ha bármit fáj, akkor menj a vízbe, ezért persze az ember szereti az állatát, és a legjobbat szeretné neki, és pont ezért gondolkozik ugyanúgy, hogy akkor az állatnak is valószínűleg jó lehet. Szóval a lényeg, hogy először mindig tudnunk kell, hogy mivel állunk szemben, hogy mit szabad és mit nem szabad csinálni az állattal, mert nem minden mozgás tud gyógyítani. Jó? Tehát ez nagyon fontos. És amikor
azt mondjuk egy gazdinak, hogy vissza kell venni a mozgást, akkor és nem játszhat, nem labdázhat, nem lehet az, hogy hirtelen meglódul, és hirtelen áll meg, tehát pont az ilyen hirtelen dolgoktól akarjuk visszatartani, és hirtelen irányváltásoktól akarjuk visszatartani, akkor azért nem biztos, hogy feltétlen a vízben mozgás is segíteni fog nekünk. Jó, tehát szeretném hangsúlyozni, ez arra az időszakra vonatkozik, amikor nem tudjuk, hogy mi van az állatnak még a lábában. Ha már van diagnózis a kezünkben, az teljesen más. Jó, ha bármi kérdésetek van, akkor nyugodtan, vagy észrevételetek, hozzászólásotok, nyugodtan írjátok meg a videó alá, mert szeretném itt is hangsúlyozni, hogy az a célom, hogy minél több információt tudjak nektek átadni, de vagy nektek az nem érdekes, amit én érdekesnek gondolok, vagy pedig pont az történik, mint most is, hogy én ilyen apróságokon átsiklok, de közben pedig a gazdiknak ez egy fontos információ lehet. Úgyhogy bátran írjatok, és akkor én válaszolok nektek. Sziasztok!